Hívtad anyut, igen? Na, mondjál anyunak valamit, jó? Mondjál. Mondjál. Úgy, mondjad. Kiabáljál. Kiabáljál. Semmi duma? Kisasszony? Mondjál már valamit. Kosztogás, hangos kosztogás. vagyunk, na gyerünk. Mi van te? Siki-miki. Elfogyott? De nézd, hogy rávat, hogy jár és sül. Igen, elfogyott. Na hova lett? Elvitte a cica? Igen, minden vitte. Ma kicsi sem maradt. Öcögö-pöcögö sem. Egyáltalán semmi nem maradt. Mindent elvitte. Na, valahol biztos van még egy kicsi. Mondom én, hogy van még egy kis büdögés ott valahol. Úgy, na még egy kicsi valahol ott jó még. Na. Elfogyott. Mindegyik. Tényleg nincs több. Azért csak van még egy icipici. Csak anyjának is egy kicsit. Úgy mondjad. Mondjad szépen. Nagyon ügyes vagy. Mondjad. Na aztán fogod tudni mondani? Jól van. Így jó. Van zagyogás még Dögivel. Jól van. Nem kell megijedni. Ügyes vagy. Jó.